Ellátási gondokat és áremelkedést okoznak Európában Brüsszel olajszankciói. Hozzánk is begyűrűzik a baj. Egyre durvább a háború. Ukrán drónok bombáztak le orosz katonai reptereket. Halottak is vannak. Benzint lopott egy roma tinédzser Görögországban, a rendőrök lelőtték, ezután zavargások törtek ki. Albániában tanácskoznak az EU és a Nyugat-Balkán vezetői, a háború, az energiaválság és a migráció lesz a fő téma. Ez a Híradó délben az M1-en és a Dunán. Jakab Szintia vagyok. Jó napot kívánok! Ellátási gondokat és áremelkedéseket okoz Európában Brüsszel ársapka döntése és olajembargója. Erről beszélnek a szakértők. A két brüsszeli döntés alól Magyarország mentességet kapott ugyan, vagyis ide továbbra is jöhet nyersolaj Oroszországból, de a lépések drasztikus hatása ide is begyűrűznek, és ez meglátszik az ellátásban is. Oroszországot kevésbé érintik az intézkedések, az európai gazdaság recessziója ugyanakkor tovább mélyülhet. Európa kőolajfinomítóiban egyelőre nem tudják, honnan és milyen olajat fognak majd feldolgozni, azután, hogy hétfőtől orosz olaj már Magyarországot, Szlovákiát és Csehországot kivéve nem érkezik egyetlen liternyi sem az Unióba. Nagyon-nagyon veszélyes az olajellátás. Ezt mondta az M1-en az energiajogász a hét elején életbe lépett olajársapka és olajembargó kapcsán. Tóth Máté szerint a két intézkedés jelentősen megnöveli az árakat, és már most is ellátási gondokat okoz. A szakértő úgy véli, a brüsszeli szankciók csak Európának okoznak gondot, Oroszországnak nem. Egyelőre Európa kizárólag ellátási gondokkal és emelkedő árszínvonallal találta szembe magát köszönhetően a szankcióknak. A másik oldalon nem látunk ilyen problémát, ugye a Gazprom rekordnyereséget fizetett, új ellátási láncok szövődtek, és hát azt látjuk, hogy ahogy ugye mondtam, az olaj, orosz olajnak az ára nagyjából ott van, ahol az ársapkával most megkívánták fogni. Hát ez alapján teljesen eredménytelennek látszik a dolog. Ráadásul Európa még csak ezután fogja igazán megérezni a szankciók okozta negatív következményeket, ami leginkább a gazdasági recesszió elmélyülésében érhető majd tetten. Nagyon nehéz meghatározni, hogy honnan lehet majd pótolni a kieső orosz mennyiségeket. Bár már életbe lépett az olajembargó, de azt még senki nem tudja az Európai Unióban, hogy honnan pótolják majd az orosz nyersanyagot, ami ráadásul nem kevés, hiszen napi több millió hordóról van szó. Erről a Klímapolitikai Intézet igazgatója beszélt ugyancsak az M1-en. Littkei Máté szerint ez már csak azért is kérdéses, mert a legnagyobb olajkitermelő országok vasárnap úgy döntöttek, hogy nem bővítik olajkitermelésüket, ami viszont biztos, hogy Oroszország felkészült a brüsszeli intézkedésekre. Nagy részét azoknak a mennyiségeknek, amelyek az európai piacról estek ki, azokat át tudták csoportosítani jó részt India, Kína és Törökország irányába. Oroszország most egy árnyékflottát kezdett el építeni, jó részt régebbi olajszállító hajókból, amelyekkel gyakorlatilag meg tudják kerülni a most megszavazott olajársapka intézkedést, hiszen ez arra vonatkozik, hogy európai cégek ne szállíthassanak harmadik országba ilyen olajtermékeket. Oroszország ezt megpróbálja saját flottával megoldani, illetve saját biztosítási hálózatot is épít. Az már most egy nappal az olajársapka életbe léptetése óta látszik, hogy ez egy sikertelen intézkedés, hiszen az oroszok most majdnem annyiért adják a nyersanyagot a világpiacon, mint amennyiben maximálták az olaj beszerzési árát, azaz 60 dollárban. Ehhez képest a nyugati, azaz a Brent típusú olaj 80-90 dollár között mozog. Jövőre ráadásul még nehezebb helyzet elé néz az európai közösség, ezen belül is Magyarország, Szlovákia és Csehország, hiszen február 5-én életbe lép a finomított termékek vásárlásának a tilalma is. Vagyis orosz olajból készített terméket, praktikusan benzint és kőolajat nem lehet majd értékesíteni Európában. Óvatos optimizmussal várják a családok a karácsonyi ünnepeket Írországban, bár az energiakrízis és az infláció okozta drágaság miatt szinte biztosan kevesebbet költenek majd az emberek, sokan mégis úgy érzik, az idei év vége valamivel jobb lesz, mint a tavalyi volt. Dublinból Horváth Juditot kapcsoltuk.
Tavaly az Omikron hullám berobbanása miatt a kormány éppen az ország lezárására készült, tehát a kettőt nem igazán lehet összehasonlítani. De ha említettem az optimizmust, azért arról is kell beszélni, hogy nagyon takarékos karácsonyra készülnek. 10-ből 6-an azt mondják, hogy nagyon megnézik, mire adnak majd ki pénzt idén karácsonykor. Jövőre tovább súlyosbodhat az energiaválság Németországban, így látják a szakértők. Azt is mondják, hogy a lakosságnak továbbra is takarékoskodnia kell az energiával. Egy felmérés szerint a németek 10%-a novemberben egyáltalán nem kapcsolta be a fűtést, még a hideg időjárás ellenére sem. Berlinből Noll Katalin tudósított. Szakértők hívják fel a lakosság figyelmét, spórolási tanácsokat, spórolási tippeket adnak a lakosságnak. Az egyik energiaszolgáltató például arra hívta fel a figyelmet, hogy a gázfelhasználás nagy mértékben a külső hőmérsékletnek a függvénye, tehát azt tanácsolják az embereknek, hogy főleg az ünnepi időszakban többen gyűjjenek össze egy helyiségben, és akkor gyorsabban felmelegszik a levegő. Csaknem 64%-kal magasabb Olaszországban a gázára most, mint tavaly novemberben volt. Az előrejelzések szerint ráadásul már ebben a hónapban újabb drágulás várható. Az olasz kormány megoldást keres a kialakult helyzetre. Rómából Sárközi Júlia jelentkezett. Egy átlagos család egy év alatt körülbelül 1700 euróval többet fizetett ki gázszámlára, ugyanennyivel került többe a villany is, tehát egy év alatt a családok 3400 eurót fizettek. Ez az olasz átlagfizetéssel számolva 2 havi bért jelent, ennyivel többet fizettek az olaszok a számlák kifizetésére. Dróncsapás ért 2 légitámaszpontot Oroszországban, a támadásban 3-an meghaltak, 4-en súlyos sérüléssel kerültek kórházba. A moszkvai Védelmi Minisztérium szóvivője azt mondta, az akciót Ukrajna hajtotta végre. Kijev nem cáfolta, hogy ő áll a támadás mögött, sőt, az ukrán légierő egy ünneplő hangulatikonnal kommentált a közösségi oldalán az esetet. Dróntámadás érte kedden a Kurszki repülőteret is, itt egy olajtartály is kigyulladt, áldozatok nem voltak. A repülőteret a háború kezdete óta katonai célokra használják. Moszkva szerint a drónt Herszon megyéből indították. Ma rendezik meg az EU nyugat-balkáni csúcsot Albánia fővárosában, Tiranában. Az Európai Unió vezetői mellett az uniós állam és kormányfők, valamint a nyugat-balkáni országok vezetői is részt vesznek a találkozón. Az előzetesen kiszivárgott hírek szerint az orosz-ukrán háború kihívásai mellett biztonsági, gazdasági és migrációs kérdések is napirendre kerülnek. Most kapcsolunk Tiranába, ott van tudósítónk Jó Csaba. Mi történt eddig a mai csúcson? Szervusz, jó napot kívánok! Kezdjük talán a legelején, hogy Albániának ez egy hatalmas lehetőség, hiszen EU nyugat-balkáni csúcsot eddig uniós tagországon kívül nem rendeztek, így tehát Albánia megmutathatja, hogy mennyire is felkészült a tagságra, a tagjelölti státusz, tehát nem véletlen a tiranai kormány szerint. Reggel 10 órakor egy aláírási ceremóniával indult ez a bizonyos csúcs, hiszen ugye nem csak az Európai Unió állam és kormányfői vannak itt, hanem ugye a nyugat-balkáni országok vezetői is, és a telekommunikációs cégek vezetői is, amelyek ezekben az országokban található, és egy roaming megállapodást írtak alá. Ennek értelmében 2023. októberétől, tehát jövő októbertől elkezdenek csökkenni majd a roaming díjak itt a térségben, egészen 2027-ig, amikor is teljesen eltörlik majd a roaming díjakat, így tehát 2027-től ugyanúgy lehet majd ugye ingyenesen használni, vagy legalábbis ugyanolyan tarifával használni a mobiltelefonokat itt a térségben, a térség 7 államában, mint mondjuk ugye az Unióban. Ez volt tehát az első etap. A második pedig már kicsit komolyabb talán, hogyha lehet így fogalmazni, hiszen az orosz-ukrán háború a térséget és az Európai Uniót sújtó következményeiről beszélnek. Biztonsági kihívások előtt is áll természetesen ez a térség, illetve az Európai Unió is. Valamint biztosan terítékre kerül az is, hogy ugye az Európai Unió, és ezt ugye a magyar kormány szorgalmazza, hogy minél hamarabb integrálja a Nyugat-Balkánt, de nem csak az Európai Unió szeretné integrálni a Nyugat-Balkánt, hanem
Nyilván ugye nagyon sok cikket lehet olvasni arról, hogy Oroszország, vagy éppen Törökország, vagy Szaúd-Arábia is szeretné ezt a térséget valamilyen szinten befolyásolni. Ennek a problematikája is tehát terítékre kerül. A terrorizmus és a szervezett bűnözés is mindenképpen az a téma, amelyet megbeszélnek majd az EU vezetői, és a migrációs kihívásokat sem feledhetjük, hiszen most itt a balkáni útvonalról érkezik a legtöbb illegális bevándorló az Európai Unió területére. Ezzel is szeretnének kezdeni valamit az unió vezetői, hogy mire jutottak, ha az majd körülbelül 2-3 óra környékén derül ki, akkor egy közös nyilatkozatot fognak kiadni majd. Jó Csabának, köszönjük szépen a jelentkezést! A Magyarországnak járó uniós pénzekről tárgyalnak ma a tagállamok pénzügyminiszterei Brüsszelben. A tanácsülésen az Európai Bizottság múlt héten tett javaslatait vitatják meg, ez mintegy 2300 milliárd forint felhasználását tenni lehetővé Magyarországnak. Az úgynevezett feltételességi eljárást ugyanakkor nem szüntetnék meg. Bár eredetileg az uniós pénzügyminiszterek ma döntöttek volna a kérdésekben, most úgy tűnik, hogy a szavazás a jövő hétre tolódik. Brüsszel, Baracka Eszter. Nagyjából 12 tagállam. Ők azt szeretnék, hogyha az Európai Bizottság az értékelésnél figyelembe venni a Magyarországon eddig elvégzett munkát. Erre egyébként a rendelet is kötelezi a bizottságot, amikor kimondja azt, hogy a szankcióknak és a jogsértéseknek arányban kell állniuk egymással. És ezek szerint a tagállamok szerint a bizottság nem így járt el. Amikor szeptemberben is 7,5 milliárd eurót fagyasztott be Magyarország esetében, és decemberben is, tehát nem vette figyelembe a közben elvégzett munkát. A bizottság a mindent vagy semmit elve alapján döntött, de állítólag ez több tagállamot elrettentett. A másik oldalon főleg Benelux, skandináv és balti országok állnak, és ők nagyobb szigorral lépnének fel Magyarországgal szemben, és a bizottság javaslatáról szavaznának. Bár a 100 halombattai olajfinomító karbantartása befejeződött és elkezdődött az újraindítása, csak néhány héten belül éri el a teljes kapacitását. Erről beszélt néhány perce a Kossuth Rádióban a MOL Magyarország ügyvezető igazgatója. Bacsa György azt mondta, az ellátási problémák ezért nem fognak néhány nap alatt megszűnni. A 100 halombattai finomítóban a nagy leállás után az egyik üzemünknek a karbantartása elhúzódott. Ezek a karbantartási munkák fejeződtek meg, és az újraindítását elkezdtük. Egy finomító újraindítása fokozatos, több hetet igénybe vevő folyamat. Tehát jelenleg egyik napra a másikra az ellátási problémák nem oldódnak meg, és ez nem csak azért van, mert a termelésnek a fokozása az időt vesz igénybe, hanem igazából a logisztikai kapacitásaink határán vagyunk, a kereslet az egekben van, a helyzet egyértelműen kritikus, az import pedig lényegében történelmi minimumon van. Az emberek ugye azt tapasztalják szinte az egész országban, hogy nehéz üzemanyaghoz jutni, ez mikorra rendeződhet? Az ellátási oldalról azt tudom mondani, hogy a teljes kapacitásunkat néhány héten belül elérjük. Logisztikai túlterheltség feloldásához szükséges az, hogy a többi nagykereskedelmi és kiskereskedelmi partner aktivitása is fokozódjon. Én azt gondolom, hogy a jelenlegi keresleti szint mellett még a teljes kapacitással működő finomító sem tudja a keresletet teljes egészében kielégíteni. Néhány példát szeretnék mondani, az elmúlt héten a benzin kereslet kétszerese volt a tavainak, a dízel kereslet másfélszerese volt, a napi kiskereskedelmi kiszállítási igény 30%-kal meghaladta a teljes logisztikai napi kapacitásunkat, tehát jelenleg azzal küzdünk, hogy nem érjük utol magunkat, naponta ma már szinte az összes kutunkat érinti az, hogy valamelyik termék leürül, körülbelül 70 kutunk, ami a hálózatunknak a lényegében az egy negyede, az pedig teljesen leült. A MOL képes lesz biztosítani a teljes magyar ellátást, hogyha újra teljes kapacitással működik a 100 halombattai finomító? A teljes kapacitással működés önmagában nem elég a magyar piac kielégítésére, hiszen a magyar piac akkor van egyensúlyban, ha körülbelül a piac 30%-át
import, tőlünk független import fedezi le. A termelés kiesést mi korábban megoldottuk saját forrásból, hiszen a MOL csoport pozsonyi finomítójából behoztuk a karbantartási időszak alatt kiesett termelési mennyiségeket, azonban a pánikvásárlás készletezés miatt beindult keresletnövekedés, illetve az importőri aktivitás drasztikus csökkenése miatt keletkezett különbözetet nem tudjuk megoldani a saját erőforrásból. Zavargások törtek ki Görögország második legnagyobb városában, Thesszalonikiben. Anarchista tüntetők gyújtogattak és autókat borítottak fel, a rendőrök könnygázzal és villanógránáttal oszlatták fel őket. A feszültséget az okozta, hogy a rendőrség tegnap üldözőbe vett és lelőtt egy 16 éves fiút, aki fizetés nélkül hajtott el egy benzinkútról. Az áldozat roma származású volt, a tüntetők szerint ezért kellett meghalnia. Előbb mágiákat gyújtottak, majd a parkolóautókat állították a fejük tetejére a tüntetők hétfő éjjel Thesszaloniki belvárosában. Szisztematikusan építették fel a barikádokat, már számítottak a rohamrendőrök érkezésére. Mintegy 1500 baloldali anarchista tüntető szállta meg Görögország második legnépesebb városának köztereit. A rendőri erőszak ellen tüntettek, hétfőn ugyanis a rendőrök fejbe lőttek egy 16 éves roma fiatalt, amiért fizetés nélkül hajtott el egy benzinkútról. 20 eurót kellett volna fizetnie az üzemanyagért, ehelyett menekülőre fogta. A tinédzsert üldözőbe vették, ám amikor furgonjával megpróbált átgázolni egy motoros rendőrön, két egyenruhás tüzet nyitott rá. Kórházba szállították és megműtötték, ez alatt emberölési kísérlet miatt vád alá vonták, ám fejsérülése olyan súlyos volt, hogy már nem tudták megmenteni az életét. A tüntetők már a fiú halála előtt a kórház elé vonultak, ám amikor értesültek a halálhírről, elszabadultak az indulatok. Gyújtogattak és kirakatokat törtek be, köveket és molotov koktélokat dobtak a rendőrökre, akik könnygázzal és villanógránáttal válaszoltak. Csak a szerencsének köszönhető, hogy senki nem sérült meg. A fiatal haláláért felelős rendőrt menesztették állásából, és emberölési kísérlet vádjával bírósági eljárás alá vonták. Egy eritreai migráns gyanúsítanak azzal, hogy megkéselt két diáklányt Németországban tegnap, az egyik fiatal belehalt a támadásba. A feltételezett elkövető egy 27 éves férfi, a közelben lakott egy menekült szálláson, ott fogták el a terrorelhárító egység tagjai. Hétfőn reggel valamivel 7:30 után riasztották a német hatóságokat az ország délnyugati részén fekvő Illerkirchbergből, miután egy járókelő két lányt talált az utcán szúrt sebbel. A fiatalok éppen az iskolabuszhoz igyekeztek, amikor a helyi menekültszállás épületéből kiszaladva késsel rontott rájuk egy férfi. Az egyik lányt a hasán, a másikat a mellkasán sebesítette meg a támadó, majd visszatért a menekültszállásra. Reggel 7 óra 30 perc körül két lányt súlyosan megsebesítettek, a mentőszolgálat kórházba szállította őket. A rendőrség nyomozást indított, és megtudta, hogy az elkövető egy szomszédos épületbe menekült. Amikor a rendőrök bementek, három férfit találtak ott, akiket bevittek, nyilatkozta az ulmi rendőrség szóvivője. A hatóságok szerint mindhárom férfi eritreai menedékkérő, kettejüket tanúként hallgatták ki az ügyben, míg harmadik társukat gyanúsítják a támadással. A 27 éves férfinél egy kést találtak, a rendőrök szerint azzal támadt a lányokra. A feltételezett elkövető is megsebesült, jelenleg kórházban ápolják, egyelőre nem tudni, ismerte áldozatait. Egyiküket egy 14 éves török származású lányt a helyszínen még sikerült újraéleszteni, azonban kórházba szállítás után életét vesztette. A másik 13 éves diák állapota súlyos, de nem életveszélyes. Amint egy 5000 lelkes német település polgármestere együttérzését fejezte ki a gyászoló családnak, hozzátéve, hogy a település lakóit sokkolták a történtek. Természetesen megdöbbentem, mint valószínűleg mindenki, amikor hall erről a szörnyű tettről, vagy egy hasonló borzalmas esetről. Családapaként pedig természetesen a hozzátartozókra gondol az ember, hogy mi lesz velük ezután. Mint mondtam, pillanatnyilag mindannyian sokkos állapotban vagyunk, fogalmazott a polgármester. Nem ez az első tragédia, ami az Illerkirchbergi migráns szálláshoz köthető. 2019-ben négy bevándorló ugyanitt erőszakolt meg egy 14 éves diáklányt, miután a migránsok bedrogozták. A 17 és 24 év közötti elkövetőket végül fejenként alig több mint 2 éves börtönbüntetése ítélte a német bíróság. Most kapcsolunk Berlinbe tudósítónkhoz, Noll Katalinhoz. Hol tart a nyomozás? Van újabb információd?
Jó napot kívánok! A merénylet 13 éves sérültje azóta túl van az életveszélyen, a nyomozás viszont nehezíti, hogy a feltételezett elkövető maga is megsérült, maga is kórházba került, ezért kihallgatására a rendőrség tájékoztatása szerint eddig nem kerülhetett sor. Ez az oka annak, hogy nem adtak választ, nem tudnak választ adni azokra a kérdésekre, hogy ismerte egymást az áldozat, illetőleg a feltételezett elkövető, illetőleg, hogy mi lehetett a motiváció. Az 5000-es lélekszámú kis települést egyébként többszörösen is sokkolják a történtek, hiszen rövid időn belül nem ez az első hasonló bűncselekmény. 2019. októberében egy 14 éves lányt iraki, illetőleg afgán migránsok többször megerőszakoltak, akkor az elkövető 2 évet kapott. A rendőrség szóvivőjének a tájékoztatása szerint ugyanakkor az ehhez hasonló eseteket nem lehet előre kiszámítani, ezekkel nem lehet előre számolni, éppen ezért elemzése szerint nem lett volna indokolt például a migránsszálló fokozott biztonsági ellenőrzés, és a járőröző rendőrök létszámának a növelése. Németországban egyébként drasztikus méreteket ölt az illegális migráció. A tavalyi évhez képest ezt a novemberi rendőrségi jelentés, éves jelentés is igazolja, 63%-kal nőtt az illegálisan embercsempészek segítségével Németországba érkező migránsoknak az aránya. Elhelyezésükre gyakorlatilag nagyon nehezen van lehetőség, telítettek a migránsszállók, tehát nem sokkal korábban Nancy Fraser belügyminiszter maga tett javaslatot a balkáni útvonal befagyasztására. Noel Katalinnak köszönjük szépen! Idén már 252 ezeren próbáltak meg illegálisan Magyarországra jutni a déli határkerítésen keresztül. Dömötör Csaba államtitkár egy videóban arról beszélt, hogy bár a határkerítés már 7 éve védi Magyarországot, a migrációs nyomás megint növekszik, ráadásul a bevándorlók egyre erőszakosabbak. A szerb-magyar határtól alig néhány száz méterre a szántóföldeken sétálnak az illegális bevándorlók. Keresik, hol tudnak átszökni az Európai Unió területére. Ókeresztúr környékén kisebb-nagyobb csoportokban tanyáznak az erdőben kialakított illegális táborokban. Azt állítják, hogy szíriaiak, marokkóiak és tunéziaiak, de ezt iratokkal nem tudják bizonyítani. Az emberek nem bírnak átjutni a határon, mert a határőrök nagyon szigorúak. Elkapnak és visszafordítanak mindenkit. Én már kétszer is megpróbáltam, de nem sikerült, mondta stábunknak ez a migráns. Másfél hete a szerb rendőrség felszámolta a környéken lévő migránstanyákat. A hatóságok akkor több mint 1000 bevándorlót szállítottak befogadó központokba. Mostanra azonban újból visszatértek. Az egyenruhások azután razziáztak, hogy horgoson migránsbandák lövöldöztek egymásra. A térfigyelő kamerák felvételein jól látszik, hogy kalasnyikovokkal felszerelve csoportosan vonultak a bevándorlók. Úgy tudni, marokkói és pakisztáni férfiak támadtak egymásra, és a lövöldözésben tucatnyian megsérültek. A helyiek azt mondják, egyre elviselhetetlenebb a helyzet. A migránsok kisajátítják a lakatlan házakat, és rettegésben tartják az embereket. Amint látnak egy üres házat, rögtön beköltöznek. Feltörik az ablakokat és az ajtókat, tüzet gyújtanak a helyiségekben. Komoly károkat okoznak a házakon. A nőket és a fiatalokat zaklatják az utcán, mesélte egy helyi férfi. A határainkra a nehezedő nyomás az nem csillapodik, hanem növekszik. A déli határzár már 7 éve védi Magyarországot. Erre emlékeztetett egy videóban a miniszterelnöki kabinetiroda államtitkára. Dömötör Csaba arról is beszélt, hogy a migránsok egyre erőszakosabbak. Felidézte, hogy legutóbb novemberben rendőrökre lövöldöztek embercsempészek az M5-ös autópályán. Ebből is látszik, hogy ez a határzár ez nem csak politikai, nem csak jogi, hanem fizikai támadás alatt is van. Ezért is ragaszkodunk ahhoz, hogy továbbra is védje Magyarország határait. És mindenki gondoljon bele, mi lenne annak a következménye, ha nem állna. Évek óta nem tapasztalt nyomás alatt van a déli határkerítés, ezt mutatják a számok. Míg 2020-ban mintegy 34 ezer esetben kellett intézkedniük a hatóságoknak, amikor bevándorlók illegálisan próbáltak Magyarországra jutni. 2021-ben már több mint 107 ezer, idén az év első 11 hónapjában pedig 252 ezer esetben kellett a migránsok ellen intézkedni.
A diákhitelekre is kiterjeszti a kormány a kamatstoppot, így az változatlanul 4,99%-os kamattal lesz elérhető januártól, jelentette be a gazdaságfejlesztési miniszter. Nagy Márton egy videóban azt mondta, a képzési hitel és a diákhitel 2 továbbra is kamatmentes lesz a felsőoktatásban tanulóknak. Emlékeztetett, az elhibázott brüsszeli szankciók az egekbe lökték az energiaárakat és az inflációt, a szankciós kamatfelár letörése érdekében a kormány korábban kamatstoppot vezetett be a lakossági hitelekre, valamint a kis- és középvállalkozásokra. A kormány a drasztikusan megromlott kamatkörnyezet miatt megvizsgálta a diákhitelek helyzetét, amelyet már közel 500 ezeren vettek igénybe, és mintegy 250 ezer diploma megszerzéséhez járult hozzá. Megállapítottuk, hogy amennyiben a kormány nem intézkedik, úgy a szabadon felhasználó diákhitel egy kamatát a duplájára több mint 10%-ra kellene felemelni. Ezzel több mint 100 ezeren kerültek volna, tehát nehéz helyzetben. A magyar kormány nem hagyhatta, hogy az elhibázott szankciók árát a diákok, a hallgatók fizessék meg, a magyar fiatalok ezrei essenek el a továbbtanulás lehetőségétől. Mindent el kell követni, hogy aki akar és képes rá, azt tanulhasson. Márki-Zay Péterre fogna mindent, így menekülne a dollár baloldal. Ezt írja az Origo. Bár egymás után derülnek ki a részletek a baloldal pártfinanszírozási botrányáról, vezető politikusaik továbbra is hárítanak, és igyekeznek Márki-Zay Péterre tolni a felelősséget. Az LMP társelnöke Smuk Erzsébet az M1-en úgy reagált, ha tudták volna, hogy külföldről finanszírozzák a kampányt, akkor ők nem is csatlakoznak a baloldali összefogáshoz. Egyetlen egyszer nem hangzott el, hogy az MMM Amerikából pénzt kap, nem tudtunk róla. Az LMP továbbra is azt állítja, nem tudott a guruló dollárokról, arról pedig végképp nincs információjuk, hogy Márki-Zay Péter a pénzért cserébe tette bármiféle ígéretet. Ezt a párt társelnöke mondta az M1-en. Smuk Erzsébet úgy fogalmazott, ha lett volna sejtésük arról, hogy a kampányt Amerikából finanszírozzák, akkor nem is csatlakoztak volna a baloldali összefogáshoz. Nem tudom, hogy Márki-Zay Péter tette ígéretet, nem tette ígéretet, ez nem volt napirenden, tényleg nem tudtunk róla. Nagyon sajnálom, mert hogyha tudtunk volna, akkor nyilván azt mondtuk volna, hogy nem fogadhatjuk el. Márki-Zay Péterre fogna mindent, így menekülne a dollár baloldal, ezzel a címmel közölt cikket az Origo. A portál azt írja, a baloldal vezető politikusai mellé beszélnek és úgy tesznek, mintha nem is hallottak volna az Amerikából érkező 3 milliárd forintnyi dollárról. Közben pedig a felelősséget igyekeznek a bukott miniszterelnök jelöltre hárítani. Az Origo megjegyzi, bár a pénz nagyobbik része a Mindenki Magyarországa mozgalom számlájára érkezett, csak nem 2 milliárd forintból, mind a 6 baloldali párt kampányolt. Nem tudom, hogy érkezett-e, azt meg végképp nem, hogy kampányra. Nekem ezzel itt szerintem nincsen dolgom. Hát én ezt most öntől hallom. Lényegében Márki-Zay Péter tudja a legjobban, ő tud beszámolni róla. Nem tudtunk róla, nem kaptunk belőle. Többnyire így reagáltak a baloldali pártok vezetői az elmúlt hetekben, amikor az amerikai kampánytámogatásról kérdezték őket. A botrány kirobbanása óta az ő szavuk áll szemben Márki-Zay Péterével. Ő ugyanis azt állítja, nehéz elképzelni, hogy a pártvezetőknek ne lett volna tudomásuk a pénzről. Engem is felháborított, hogy 44 millió forintot egyetlen számlán fizettünk ki mondjuk tollakért. A baloldal külföldi kampányfinanszírozásáról egymás után derülnek ki az újabb részletek. A titkos szolgálati jelentésből kiderült, Karácsony Gergely volt főtanácsadója, Korányi Dávid amerikai szervezetétől, az Action for Democracy-tól érkezett a pénz, és legnagyobb része a Bajnai Gordon érdekeltségébe tartozó, az egész baloldal kampányát bonyolító Datada csoportnál landolt, de kerülhetett belőle a DK közeli ezalényeg.hu nevű laphoz. A Tűzfal csoport pedig arról számolt be, hogy az ugyancsak balliberális átlátszó.hu tulajdonosa is érintett lehet a guruló dollárok ügyében. 45 ezer háztartásban ment el az áramszolgáltatás, miután ismeretlenek fegyverrel támadtak egy elektromos állomásra az amerikai Észak-Karolinában. A lakóépületeken kívül számos vendéglátóhelyen, valamint sportközpontban sem volt világítás. Ráadásul sokan árammal fűtenek, az államban 10 fok körüli a hőmérséklet. Amikor kimentek megvizsgálni az állomást, akkor vették észre, hogy kapuit feltörték, és golyónyomokat találtak a megrongált vezeték
valamelyik hálózaton. Egyelőre nem tudni, hogy ki és miért támadta meg az elektromos hálózatot, a nyomozásba bevonták az FBI-t is. Legalább 34 ember meghalt, amikor földcsuszamlást temetett be egy távolsági autóbuszt Kolumbiában vasárnap. A heves esőzések okozta sárlavina a fővárostól Bogotától mintegy 230 kilométerre alakult ki. A kolumbiai elnök tragédiának nevezte a történteket. A dél-amerikai országban szokatlanul csapadékos az idei esős évszak. Idén már 200-nál is több emberéletet követeltek a heves esőzés következtében kialakult villámáradások és földcsuszamlások. Ismét kitört egy vulkán, ezúttal az olaszországi Szicíliában. A tűzhányó aktivitása ugyan megszokott a térségben, de a mostani erőteljesebb kitörés volt a korábbiaknál. Ráadásul egy kisebb cunamit is okozott a közeli tengerben. Hatalmas füstfelhő ömlik ki a Szicíliától északra fekvő Lipari szigeteken található Stromboli vulkán kráteréből. Az Országos Geofizikai és Vulkanológiai Intézet kamerája rögzítette, amikor a tűzhányó heves robbanással tört ki vasárnap Olaszországban. A vulkáni törmelékek és gázok elegyéből álló piroklaszt ár nagy sebességgel zúdult le és jutott a tengerbe, amely egy kisebb cunamit okozott a környéken. Az olasz polgári védelem narancssárga riasztást adott ki, a lakosságot a szirének beindításával is azonnal értesítették a várható vulkánkitörésről. Azt megfigyeltük már, hogy utóbbi időben aktívabb a vulkán. Tudjuk, ha megszólal a sziréna, akkor fedezékbe kell vonulnunk, mondja ez a helybéli férfi. A Stromboli egyébként 2500 éve folyamatos kitörésben van. Ez azt jelenti, hogy akár 15-20 percenként tűzijátékszerű módon robban ki valamelyik kürtőjéből az izzó láva. A kitörések megszokottak, csak kis területekre terjednek ki, és jól megfigyelhetők a kráter pereméről. A mostani azonban egy erősebb kitörés volt. Szinte mindent betakart a Hamu, Jáva szigetének keleti részén található Lumajang környékén, miután Indonézia legsűrűbben lakott területén is működésbe lépett egy tűzhányó szombaton. A javuló időjárási körülményeknek köszönhetően hétfőn a mentőegységek újra kezdhették a kimenekítést és az esetleges áldozatok utáni kutatást. A helyiek próbálják összeszedni ingóságaikat és biztonságosabb helyre átszállni. Nekünk mi hamarabb új otthonra volna szükségünk. Most átviszem a dolgaimat egy ideiglenes menedékhelyre, de nagyon félek, hogy újra mindent beborít a forró hamu, és már menthetetlen lesz. Az egész életemet újra kell kezdenem, panaszolja ez a helyi nő. A 3676 méteres Szemeru több mint másfél kilométer magas füstoszlopot lövelt ki a levegőbe szombat este. A lábakupola a heves monszunesők alatt szakadt be, forró gázt és láva hullámot fakasztva egy közeli folyó irányába, falvakat és egy hidat perzselve fel útjában. Közben valamelyest csökkent viszont a Hawaii szigeteken található Mauna Loa tűzhányóba ömlő forró láva sebessége hétfőre. Az Egyesült Államok Geológiai Szolgálata folyamatosan figyeli és kamerákkal rögzíti az izzó kőtörmeléket. A szakemberek szerint kiszámíthatatlan a láva folyamok útja, nem tudni, hogy mikor éri el a szigetet átszelő autópályát. A 4169 méter magas vulkán több mint egy hete, 38 év óta először lépett működésbe. Ismét várja a zenészek jelentkezését a dal. A Duna csatorna élősója jövőre is a nézőkkel együtt keresi az ország legjobb slágerét. A közönség kedvenc produkció elnyeri az Év dala 2023 címet. Hazánk egyedülálló dalversenyére január 13-áig lehet jelentkezni. Mező Misi zenész, a dal volt zsűritagja az M1-en azt mondta, a dal egyedülálló műsor, nincs hozzá hasonló, ahol ilyen zenei értéket mutatnak meg. Jelentkeznek olyan előadók is, zenészek, akik egyáltalán nem ismertek, és én azért élvezem mindig a dalt, mert olyan felfedezések vannak, olyan tehetségeket fedezünk fel, és azért ezeknek a tehetségeknek a bábáskodásánál ott lenni, elindítani valamilyen szinten egy úton, vagy egy löketet adni, az mindenféleképpen egy jó érzés. A Bartók Rádió 15 millió forintos felajánlásával együtt már a 73,5 millióhoz közelít az adományok összege a Jónak lenni jó kampányban. A közmédia jótékonysági akciója idén a Magyar Vakok és Gyengéllátók Országos Szövetségét támogatja. Siklósi Beatrix, a Jónak lenni jó projekt vezetője az M1-en azt mondta, annak ellenére, hogy nem könnyű most ez az időszak, nagyon sokan adakoznak. Ez a bizonyos jónak lenni jó, ez
ez nem csak arról szól, hogy akkor ez most egy ilyen szlogen, hanem arról is szól, hogy amikor nem megy annyira jól, akkor is a lelkünket egy kicsit erősíteni tudjuk azzal, hogyha adunk, mert attól mi magunk leszünk többek, és ez most nem egy ilyen általános frázis, ezt azt hiszem mindenki megtapasztalja. Ez volt a Híradó déltől, a műsor újra nézhető a híradó.hu oldalon. Most a Nemzeti Sport Híradó következik, maradjanak velünk!